A pre-zargoszi kultúra, civilizáció. Krisztus előtt 24 000-től 20 000-ig. A Zargosz-hegység zarzi település ebből a prezargoszi társadalomból fejlődött ki. Megjegyzés. Hivatalosan nem létezik pre-zargosz kultúra, hanem ismeretlen kultúra. Én neveztem el pre-zargoszi kultúrának, mert egyértelmű az oksági folyamat. Egyértelmű a logikai sorrend, és elég gyengének vélem, hogy a társadalmat névtelen társadalomnak hívjuk. Az ismeretlen elnevezés elég kényelmes, és a történelem társadalmi láncolatának szándékos szétzilálása. Egy szóval a prezargoszi kultúrának hívjuk mostantól. Elhelyezkedés. 4000 méter magasabban a Zargosz-hegyen. Emberi nyomokat 1500-2000 méter magasan többfelé találtak, amik 100 000 évesre datálták. De feljebb, magasabban nem voltak ilyen régi emberi nyomok. Mégis a prezargoszi kultúra, társadalom, civilizáció ilyen magasan jelent meg Krisztus előtt 24 000-ben. Majd lassan lejjebb vonult, de egészen Krisztus előtt 18 000-ig ott maradtak a nyomaik. A társadalom a lentebb lévő lankákon megalapította Zarzi városát. Életmód. Lakói vadászó-gyűjtögető életmódot folytattak. Fő zsákmányállataik voltak a kecske, a madarak, bogarak, valamint csigákat is fogyasztottak. Kőeszközök. A lelőhelyen jelentős mennyiségű mikrolit, apró kőeszköz került elő, amelyek a vadászat és növénygyűjtés eszközei voltak. A barlangokban rendkívül nagy mennyiségű leletanyagot találtak. Átmenet a civilizáció felé. A 24-től 20. évezredben a prezargosziak már elkezdték kiválasztani és rendszeresen hasznosítani a legfontosabb állat- és növényfajokat. Ezzel megtették az első lépéseiket élelemtermelő életmód felé. Városiasodás. Prezargosziak lassan és fokozatosan lejjebb mentek a hegy magaslatából, és ahogy találtak egy jól védett, élhetőbb időjárású területet, meg is alapították a zarzi települést. Ezzel elindítva az emberiséget a civilizáció útján, megalapítva az emberiség első városát. Összefoglalva, szépen látni, ahogy az emberi faj a hegy tetejéről szép lassan lefelé vándorol. Közben városokat alapít, gyarapodik és fejlődik. Egyre élhetőbb körülményeket keres. A társadalom természetközeli. Tagjai egyenrangúak. Megjelennek a szakmák, a specifikáció. Felismerik magukban, hogy bármit el tudnak érni. Bármire képesek. Rálépnek a fejlődés útjára. Az élelemben bőséget termelnek, és azt tudják tárolni. Így jelentős felesleget termelnek. Ezzel biztosítva a társadalom növekedését. Elmélet. Szerintem a prezargoszi kultúra nem véletlenül jelent meg ilyen magasan. 4000 méter tengerszint felett. A prezargoszi kultúra központja a barlang és előtere. Rendkívül finoman van kidolgozva a szikla a barlang előtt. Én szerintem épületek lehetnek az előtérben. Csak az idő vasfoga elmosta. A sziklaperem és a barlang egy erődítményre emlékeztet. Feltűnt nektek, hogy az utolsó 2 zargoszi város pont egy barlang bejáratához épült. Ezek Zarzi és Palegvra települések. Tehát a kérdés, miért épültek ezek az ősi települések a barlang bejáratához? És ahogy megyünk vissza az időben, egyre magasabbra jutunk a Zagroszi hegységrendszerben. A barlang rendkívül tág és hatalmas, de nem volt elégséges a barlang, és az előteret is átalakították az ott lakók. Ami engem zavar. Elvileg ősemberek voltak, és mégis olyan finoman megmunkálták a sziklákat, hogy azt a mai tudásunkkal nem igen tudjuk megmunkálni.
Érthetetlen számomra ez a technológiai ismeret, ez a tudás. Egy biztos, kőszerszámokkal nem lehetséges ezt megmunkálni. De a mai gyémántfejes eszközökkel se, főleg ekkora méretekben. Így valami azért mégse stimmel teljes mértékben. És a kőkorszaki ember elmélet, narratíva is elbukott. Elmélet elmélete. Szerintem az emberek éldegéltek a síkságokon, mert ott könnyebb az élet és az életfeltételek. És valami történt. Valószínűnek tartom, hogy valami a lent élő embereket felszavarta ebbe a magaslatba. Vagy a másik lehetőség, hogy valami lent történt, ami eltörölte az összes élőlényt, és csak azok maradtak meg, akik a hegy magaslatába voltak, és be tudtak menekülni egy barlangba. Ilyen magasan az életkörülmények már nem ideálisak, és csak akkor települ fel az ember, ha más választása nincs. A prezargoszi kultúra nagyon nehéz körülmények között jött létre, de bizonyított és végül kibontakozott. Ezzel létrehozva egy biztos alapot a következő civilizációknak. Majd fokozatosan, ahogy teltek az évezredek, a hegy magaslatából szép lassan leereszkedett, és egymás után hozta létre településeiket. Az első kettőnél még fontos volt a menedék barlang formájában. De aztán, ahogy 14 000 év eltelt, és már nem volt szükség barlangra, menedékre, akkor hozták létre Karim Sahírt. A múlt traumája elhomályosodott, és az emberiség tovább lépett egy új korszakba. 2 fontos adatunk van. A tengerszín magassága 4000 méter, ahol a barlang van, és a dátum, amikor létrejött a prezargoszi kultúra. Krisztus előtt 24 000. De van itt egy gond. A régészeti rétegek alsó egyharmada nem elérhető. Nem publikus. Nincs információ róla. Talán a rétegekben szerintem fémeszközöket találtak. Talán amivel a hegy szikláit alakították. Elvégre valahogy faragni és csiszolni kellett a köveket. Egy videóm épp ezt taglalja, hogy lézerrel ez könnyen megvalósítható, de egy acél vagy gyémántfejes vésővel nem igen. Összegezve, a prezargosz kultúra 24 000 éves, tehát Krisztus előtt 24 000. Krisztus előtt 24 000 évet sok-sok példával meg fogom erősíteni, mert ugye ez már 26 000 éve történt. És ti magatok majd eldöntitek, hogy mi is lehetett. Rámutatok, hogy az idővonalat miért zavarják össze szándékosan. Mert oka van, nem is kicsi oka. Kérlek titeket, a számokat jegyezzétek meg. Ez sokszor vissza fog köszönni. A történelmi kalandozásunk most kezd tényleg nagyon izgalmassá válni. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!